Sziasztok, én Hegye vagyok, és ebben a mai videóban be fogom nektek mutatni a két slime-omat, amit tegnap kaptam, ilyen tegnap, és hát akkor kezdjük. Akkor kezdjük ezzel, ez ilyen, nem tudom mi a neve, ilyen nyúlós, hallgassátok a hangját! És nyúlik, szakad, hát most nem nyúlik, mert most hideg, de hogyha most meleghez hozzátenni, minden. Na, odaír, kicsit megfűtöttem, nem melegítettem, és most már így nyúlik. Hát igen, amúgy hidegen nem nyúlna, de nem tudom még. Hát igen, is szakad. És néha ilyen ilyen aranycsillogós van benne, és ha kérdezitek, hogy hol vettem, akkor leírom a leírásba majd, és akkor majd ti is meg tudjátok venni, meg az árát is leírom, amúgy 390 forint, és egy ilyen üveg pohárban van, szóval ha megveszitek, akkor vigyázzatok, hogyha biciklivel vagytok, már elestek, akkor széttörül. És nekem, ja, és ez mindig fontos, és akkor nekem volt benne ilyen kis lé, és nem tudom miért, de ilyen kis lé volt benne. Na akkor erről ennyit, ez volt az első. Na, jöhet a második, ez ilyen nagyobb. Igen, le is veszem. Hát, igen. Na mindegy. Ez ilyen nagyon nagy. Hát így a tenyerembe így nem fér bele. Kb. Nem fér bele. Ha hozzámérem a fejemhez, kb. Akkor, mint a fejem. És ennek is a leírásban ott lesz hogy hol vettem, és hogy mennyibe kerül. Amúgy aki Magyarországon lakik, az tudja, hol van az Anta. Másképpen úgy mondják, hogy kínai, és nek jobb hangja van, mint az előzőnek, de mindegy. Mert ez is csillog, vannak benne ilyen kis golyók, és ez 500 forint volt. Na, és ennyi lett volna, sziasztok!